mesures de sécurité, ils sont sur ou trois niveaux. Les premiers concernent la sécurisation des plages et des hôtels. Là, c'est un effort qui est fait entre le ministère de l'Intérieur et les hôtels. Sur un deuxième niveau, c'est la sécurisation des attractions touristiques et des programmes facultatifs. Et le troisième, c'est les frontières. Donc, à tous ces trois niveaux, il y a un plan. Par exemple, sur les plages, on a mis en place, malheureusement, des policiers armés pour qu'ils puissent intervenir au cas où il y aurait un mauvais événement. Il y a plus de 1600 policiers de plus. Et pour les hôtels, on a fait sortir des avantages supplémentaires pour qu'ils achètent les équipements de sécurité nécessaires, tels que les caméras, les détecteurs de bagages et tout le matériel dont ils ont besoin. En plus d'une formation spéciale à tout le personnel de l'hôtel. Ça, en ce qui concerne l'environnement direct, plage, hôtel. Pour donc les mesures de sécurité qui concernent les programmes facultatifs, on a à peu près plus de 18 000 policiers, 18 à 19 000 policiers supplémentaires qui sont mis en place pour sécuriser les routes et les places avec les attractions touristiques. En plus d'une formation spéciale ou débutée depuis le mois d'avril au personnel qui travaille dans les restaurants et dans les attractions touristiques par rapport aux mesures d'urgence à prendre au cas où un acte terroriste serait venu. Et sur les frontières, on a deux mesures. L'une qui concerne les frontières terrestres, avec des mesures un peu plus sévères, plus de contrôle des personnes qui entrent et sortent par notre frontière terrestre. Et sur les aéroports aussi. Sur les aéroports, ça veut dire qu'on garantit il y a maintenant une seule entrée à l'aéroport de Tunis-Carthage. Donc on n'a pas entrée et sortie, on a une seule entrée. Et pour le contrôle ou des bagages et de l'identité des personnes qui vont entrer à l'aéroport, il y a plus de personnes et plus de vigilance. Mindenkit megdöbbentett ez az esemény, és hát nagyon nehéz volt erre reagálni. Amint lehetett, megpróbáltuk informálni az utasokat, ugye természetesen sokan voltak kint, és nagyon hirtelen történt, kevés volt az információ először, hogy egyáltalán hány sérült, egy terrorista, vagy több, vagy egyáltalán mi a helyzet, ez nagyon nehezen jött ez az információ, de ahogy egy kicsit megnyugodtak a kedélyek, az idegenvezetők kimentek a szállodába, és személyesen tájékoztatták az utasokat, és a lehetőségekről is. Aznap, amikor ez az esemény megtörtént, természetesen égtek a vonalaink, rengetegen telefonáltak, elsősorban azok az utasok, akik aznap vagy másnap indultak volna Tunéziába, azok érdeklődtek, hogy mit tudnak tenni. Egyértelműen érthető okokból csökkent a kereslet Tunézia iránt, de azt látjuk, hogy az elmúlt napokban azért megindultak ismét a foglalások, hanem is olyan mértékben, mint korábban, mint amennyire egy nyári főszezonban szokásos, hiszen az egyik legközkedveltebb úti cél Tunézia volt. Pontos statisztikák még nincsenek, ami biztos, hogy ugye korábban a tragédia előtt 5 charterjárat szállt fel Magyarországról, és ennek a töltése teljesen telített volt, szinte egész júliusra telítve voltak a gépek. Most jelenleg 2 gépet próbálunk tölteni, és így sincs 100%-os telítettség, hanem ilyen 50-60%-kal szállnak fel ezek a repülőgépek. Márciusi eseménynél ugye egyetlen egy charterjárat indult, jóval kevesebb turista volt, hiszen akkor indult volna a szezon, akkor kevesebb utast érintett ez a probléma. Most ugye a főszezon kellős közepén, amikor, amint az előbb is mondtam, hogy teljesen tele voltak a járatok, akkor történt. Nehéz összehasonlítani. Ugye akkor 1-2 hónap kellett, míg ugye be tudtuk indítani a charterjáratot. Most folyamatosan közlekedik, nem állt le, ugye ez nagy különbség a két szituáció között. Úgy reméljük, hogy azért folyamatosan jönnek vissza.
vissza a turisták. Én úgy gondolom, hogy ez a szezon ezzel a 2 géppel a legoptimistább tervek szerint ez október végéig ez így maradhat, és nagyon remélem, hogy jövő nyáron visszatérnek a turisták, és ismételten 4-5 charterjárat fel fog tudni szállni Magyarországról.